közésről készülegen Puska, az ukrán Zagoszka. Or maybe the winner was Irina Zagoszka. Okay. Hozzászólni működő Moldár Kislány világban ezüstér lesz. Bocsánat, nem Moldár Konzol. Készüljeget nézzük, ismételem majd irányi a kedvence, általában a Gyurcsba a Japán Karató Ichibino. Tehát ez így van, ez az irányi, semmi csapatik. And maybe the next match will be this was Hayato Ishiguro, Japan, and Hassan Yazdani Chalabi. The winner is Exxon Shmalitsa, Georgia. A jó mutatkozásról nem nyertek vissza a Georgiai fiú. De a következő mérkőzésen úgy tudjuk kapni fordítva. Ezen a szereplésen, egy jó győzelemmel, esetleg egy győzelemmel, Kozó Attila, igen, egy győzelemnek, Patrikkal. Jósban ez a meg Kulakbekol felvetlenül, két alasz természetesen, Püspöki Patrik Magyarország. Let's see, the next match is Abraman Daoud.